parttal. Oké, elég. Jó, és kezdheted a negatívot funkcstállal való kivezetéssel. Húzd át fullba, azaz lassan enged, és oké. Kivezeted, fordulunk jobbra egy kicsit. Jobbra. Még jobbra. Jó? Még egy kicsit jobbra. Még jobbra, befele egy picit úgy. Jó? És akkor most jön az, hogy lecsukod a féloldalt, a bal oldalon vársz, és utána 3-4 másodperc múlva dobod ki a mentőanyót. Hadd pörögjön be az ernyő, mehet. Csukd le, rendesen, hadd pörögjön, engedd el a féket azon az oldalon. Hadd pörögjön be. Jó, forduljunk vissza, Bob. Forduljunk vissza balra. Fordulj vissza balra. Gyere. Ez jobbra van. Mindegy. Gyere, még egy kicsit, jó? Ennyi. És akkor megfogod, és a bal oldalon lecsukod, és tartsd lenn azt a csukást. 3 másodperc múlva dobod a mentőt. Tartsd lenn, úgy. Dobod a mentőt. Dobod. Jó? Fogod, összehúzod a féket tekerd föl, húzd a féket, úgy, és kiülsz a beülőből, nagyon jó. Szuper. Repül valami cucc mellette, az... A konténer. Ja. Viszlát. Ha hallod még a rádiót, Bob, a mentőernyő konténered a félsziget fele van, majd keressétek meg.